Total Car erőmérő következő autója, ez a Suzuki Maruti, illetve hát a Maruti 800-as. Én a szocialista autók közé sorolom, már csak azért is, mert a Mercurnál 1988 óta lehetett kapni. Ilyen második autónak szánta a Merkur, de mivel 89-ben jött a rendszerváltás, bekerültek Nyugat-Európából a nyugati autók, illetve lehetett kapni már a Suzuki Swiftet, később a Golf 3-ast is, nem volt egy akkora nagy sláger, mint ők gondolták, viszonylag keveset tudtak eladni, bár elég sokáig, 1995-ig árulta a Merkur. Ahhoz, hogy megértsük ennek az autónak a koncepcióját, kicsit bele kell élnünk magunkat az indiai világba, ahol az autópálya 70-80-nal halad, és a leállósában néha szembe jön egy-egy motoros vagy biciklis. Nagyon nagy a zsúfoltság a városokban. Kézenfekvő volt, hogy a Suzuki tulajdonú Maruti gyár ott átvette a Suzuki Altónak a licenszét. Henry Ford is mondta annak idején, minden autó annyit ér, amennyi a mögötte álló szolgáltatás. Nyilvánvalóan az indiaiak egy olyan autó gyártását vették át, amit könnyen tudnak ott javítani, szervizelni, egyszerű a technika benne, és ugye kicsi is a mérete, hogy a zsúfolt városaikba tudják használni. Ennek a Suzuki Alto akkori modellje, amit Maruti 800DX néven kezdtek el gyártani, nagyon megfelelt. Egyszerű háromhengeres motor, megszakítós gyújtás, hengerenként természetesen két szelep, állítható szelephézag, otthon mindenki két villáskulccsal tudja szerelni, aki egy kicsit ért hozzá. Miért vesz valaki Magyarországon Marutit? Az volt a lényeg, hogy kicsi autó legyen, amit városban is könnyen tudok használni, és olcsón fenntartható legyen. Választhattam volna a Fiat Seicento, Cinquecento vonalat, gondolkoztam még Kispolszkin is, és aztán végül nem is tudom már, hogy ráakadtam a Marutira. És miután megvetted, akkor beváltotta a reményeket esetleg? Beleestem azokba a hibákba, mert minden ugye kezdő autóvásárló, aki nem ért az autókhoz, bele tud esni. Megvétel után ugye rögtön a kuplunggal voltak problémák, cserélni kellett, újabb 2 hét után a hűtővel voltak gondok, majd egy hónapos használat után a hengerfejtömítés is megadta magát, úgyhogy egy hónapot állt az autó, meg lett csinálva, és tavaly nyár óta körülbelül hibátlanul üzemel. De lehet ehhez egyáltalán alkatrészt kapni? Meglepő módon igen, gyártanak még hozzá a mai napig alkatrészeket Indiában, Magyarországra is importálnak, és nagyon kedvező áron. A alumínium hengerfej öntvény kapható nagyságrendileg egy 20 000 forintért. Az tényleg jó, mert nagyjából ez a korszerűbb motoroknak a hengerfej tömítésének az árkategóriája maga a hengerfej tömítés 3000 forint. És mit vársz a teljesítményméréstől? Ugye önmagában az autó eleve nem egy nagy teljesítményű autó, 29 kW, 38 lóerő. Nagyon remélem, hogy a gyári értéket hozza, úgy van minden most beállítva, reméljük, úgyhogy nem várok többet tőle, mint amennyi a gyári érték, ebben biztos vagyok. Oké. Én is azt gondolom, hogy fogja hozni a kis karburátoros motor a gyári 38-at, legfeljebb 1-2-vel marad el, most már kiderül. Sajnos megint magyaráznom kell a bizonyítványomat, mert én azt mondtam, hogy meg lesz az ilyen 37 lóerő, 36 a 38 helyett, és csak 33 volt. Viszont itt a görbén van egy ilyen törés, látszik a teljesítmény görbén is, meg a nyomaték görbén is. Én azt gondolom, hogy a karburátor beállításokkal nem minden tökéletes. Ezek a viszonylag egyszerű motorok, ezek csak az előgyújtás szabályzástól tudnak függeni, de akkor az egész görbét szokta eltolni, illetve a karburátornak, mert azért ebben már van annyira szofisztikált karburátor, hogy az alapjárati rendszer, átmeneti rendszer és teljesítményrendszerből áll. Én azt gondolom, hogy valami a főfúvókával nem jó. Ennek ellenére is 33 lóerő, és a nyomaték az 59 helyett 53, az majdnem meg is lett, alig veszített. Ráadásul itt lent erős, ahol használjuk 2000 meg 3000 között. Annyit hozzáfűznék, hogy a karburátor az szeptemberben teljes ultrahangos tisztításon és felújításon esett, tehát úgyhogy lehet, hogy ők voltak aludasok. Én azért annyira nem vagyok csalódott. Hozta, amit vártam tőle, abszolút. Jó van. Köszönjük szépen, hogy elhoztad. Köszönöm.
A Totalcar erőmérő következő autója külső szerzőnk Csipszer Máté Toyota Celica-ja, 2000-es GT, nagyon szép állapotban van, a 150 lóerős 2 literes motor van benne, kíváncsiak vagyunk rá, hogy itt a mérőpadon tudja a 150 lóerőt. Ha ti is kíváncsiak vagytok, iratkozzatok fel a Totalcar YouTube csatornájára, mert még nagyon sok érdekes autó jön.